Salom, salom. Az alábbi imát néhány évvel ezelőtt a Családfánk titkai rehabilitációs táborban imádkoztam ki. De egészében még nem lett publikálva. Tehát teljes egészében ez még nem lett publikálva, rész szerinti imák hangzottak el az előadás alatt. Ezért most összegyűjtöttem egy csokorba az ott elhangzott imákat, amiket részemről fogalmaztam meg akkor. Most részletesen kielemzem, és részletesen fogok a gyógyulást szólni, a diszfunkcionális családi mintákból és azok következményeiből. Ez alapján, a tanítás alapján. Érdemes a tanítást is meghallgatni újra. Suk Máté tartotta ezt a tanítás sorozatot akkor Kaposváron. Nagyon mély volt, nagyon részletes és alapos. A tanítás alatt ő imádkozott, ebben is érdemes belefolyni. A tanítás azért lenne szükséges, hogy meg tudjuk fogalmazni a gyerekkorunkban szerzett, károsan elsajátított magatartási és viselkedési mintákat, amelyek a személyiségünk részévé váltak, és azokon tudatosan próbáljunk meg változtatni. Nem késő, még időskorban sem. Az ima azért szükséges, hogy az angyalok végezzenek szabadulást, és a Szent Szellem hozzon gyógyulást a sérült területre. De két lábon kell állnunk, engem a Szent Szellem mindig is erre tanított, hogy álljunk két lábon, mert a gyógyulás és a szabadulás szükséges és elsődleges, ezért ezt az imát érdemes többször is meghallgatni, újra és újra, hogy hitünk is fel tudjon épülni hozzá. Ahhoz, hogy elődeink hibáit ne ismételjük, és ne adjuk tovább generációkon át, szükséges azonban a tanítást is meghallgatni, és tudatosan építsük be az életünkbe, a gyakorlatba az új egészséges magatartást és viselkedést. Tehát ahhoz tanítva kell, hogy legyünk, hogy ezt meg tudjuk tenni. És hogy ne csupán felismerés legyen belőle, hanem tudjunk valamilyen módon rajta változtatni is. Tudjuk kialakítani az életünkben az egészséges mintákat. És igen, a Szent Szellem segít nekünk ebben, hogy Krisztus képére és hasonlatosságára átformálódjunk, de ehhez kell az együttműködés ővele. Tehát ez nem fog menni, ha nem adjuk magunkat ehhez. Ezért ide a videó alá belinkeltem a teljes tanítássorozatot, hogy összességében lássátok, és tudjátok végigkövetni, kezdettől fogva, azt hiszem, hogy 5 részes, Szent Szellem mély munkát akar ezáltal végezni bennünk, érdemes ezt így végighallgatni lépésről lépésre. Tehát alkalmazzuk ezeket a felismert igazságokat, és utána építsük be az életünkbe, építsük be a gyakorlatba. Erre bátorítalak, és felhívnám a figyelmet arra, hogy vannak keresztény kócsoknak nevezik ezeket a keresztény pszichológus, lelkigondozó, képzett, tanult, vállalkozásban működtetett szolgálókat, akik pénzért végzik ez alapján, a könyv alapján a lelkigondozást. Többen is vannak, tudok róla. És ők ezt lélekből, pszichéből végzik, és nem a Szent Szellem vezetése alapján, nem a kinyilatkoztatás szellem által, és nem szellemből, hanem tudásból végzik, utánzásból, elméből, és így ez nem is lehet hatékony. Tehát az, amit elméből végzünk, és tudásból, az nem lesz hatékony. Ráadásul a mentális állapotot csak lélekből, lelki síkon maradva kezelik. Az soha nem lesz tartós és eredményes, hiszen tudjuk azt, hogy a fizikai, a mentális állapot a szellemi állapottól függ. Tehát elsődleges a szellemi testnek kell meggyógyulnia. Szellemi testnek kell gyógyulást szólnunk, és rehabilitációt nyújtani. Azt pedig lelki beszédekkel nem lehet. Hanem csak, hogyha a Szent Szellem által szellemi beszédeket szólunk. Kinyilatkoztatás, profétaság szelleme által. Tehát azt láttam meg, hogy varázslás alá kerül mindenki,
aki ezekhez a fizetett tanult tudással rendelkező keresztény kócsokhoz fordul segítségért, és egyszerűen kikerülnek Isten tekintélye alól, és alávetik magukat a Jézus kultúra helyett a görög kultúrának, és ezt láttam meg, ezt értette meg velem a Szent Szellem, és Görögország szellemének, a tudásfájának rendelik alá magukat ilyen módon. Úgyhogy észre sem vették. Aztán tovább futnak ezek a hívők egy újabb gondozóhoz, mert mindenhol vesznek valamit, ami szerintük építő, és nem látják, hogy egyik fogságból a másikba kerülnek ilyenkor, sajnálatos módon. Tehát kerüljük el a mai keresztény kócsokat, mert a Szent Szellem munkája nincs benne a lelki gondozásaikba. Jézus Krisztus nem szolgált pénzért. Ez varázslás, és bűnrészessé váltok ezáltal. Ez ma nagy divat. A hídgyülekezetében egyértelműen, tehát rendszeren belül ott van, de a hídgyülekezetén kívül is tudok ilyeneket, gyülekezettől függetlenül, tehát teljesen magánprivát, mindenféle befedezés nélküli asszonyokat és férfiakat, akik keresztény kócsok. És pénzért való fogadóirodájuk van, mert hogy vállalkozásban működtetik, hamis kenetez, össze van mosva az igazi a hamissal. És felhasználják ennek a könyvnek is a tartalmát, és mindent összekevernek, mindennel összekevernek és összemosnak, de mondom, tudásból csinálják. Hamis Krisztusok, hamis gyógyítás ez, amely csak látszatra igaz, tehát forduljatok el ezektől, azt javasolnám. Na és menjünk akkor bele ebbe az imába, a családfánk titkai alapján, az alapján, a kinyilatkoztatás alapján, hogy az Jézus sebei által meggyógyultunk. És hiszem, hogy és kérem az angyalokat, hogy működjenek együtt ezzel az imával, kérem az angyalokat, a végrehajtó angyalokat, a szolgáló angyalokat, hogy mind addig tartsák életben ezt az imát, amíg el nem végződik, amíg meg nincs hallgatva, és minden a szóval működjenek együtt, és végezzék el a teremtés szelleme által az életetekben mindazt, amire szükségetek van. És mondom, ahogy az imát hallgatod, akkor lesz sokkal eredményesebb, ha előtte ezeket a videókat is meghallgatod. Tehát ez az ima legyen a videókra egy pecsét leginkább. Tehát gyógyulást szólok a diszfunkcionális családban felnőttek számára. Szellemi, lelki, fizikai gyógyulást kérek a Szent Szellemtől. Gyógyulást szólok az emlékekre, a fájdalmas emlékekre is. Parancsolom, hogy távozzon minden bűnbakszerep, a bántalmazó felek és a bántalmazottságnak az átka távozzon, a bűnbaki bélyek távozzon rólad, és legyen levéve rólad, a konfliktusok miatti paralizáltság is törjön meg, a családi problémák okozta feszültség és folyamatos stressz menjen le rólad, amiket gyermekkorban átéltél, menjen le rólad a tartós stressz, a Jézus nevében az érzelemről, az idegközpontról, az amigdaláról, menjenek le a stresszek, és oldódjon fel mentálisan az életed, az érzelmi központod, a kommunikációs központod, minden trauma okozta stressztől alól, oldódjon fel a vállásnak a traumája alól, hogyha volt ilyen, és felszabadulást szólok az agresszív apának a nevelési elve az erőszaka alól, amikor lenyomta a te elmédet, az akaratodat, félelembe tartotta, és pánikot váltott ki belőled. Gyógyulást szólok, gyógyulást parancsolok, és feloldozást és felszabadulást. A családi balhék miatt kialakult pánik, kényszer, félelmek, fóbiák,
alól is kérek egy szabadítást, feloldozást, hogy a Szent Szellem menjen oda minden fogságos helyre, ahova a lelkedet bezárta a Béliál vagy Belzebúb, ezek által a traumák által is szabadítsák ki a lelked minden részét ezekről a fogságos helyekről a Jézus hatalmas nevében. Kérem a bárány hétsebéből kiontott vérét, hogy hozzon teljes gyógyulást, teljes felszabadulást, és kérem azt, hogy a Jézus Krisztusnak a 7 sebe, a begyógyult sebei, a tövis koronának a begyógyult sebe, a homlokának a begyógyult sebe, az arcának a begyógyult sebei, a kezeinek begyógyult sebei, hátának az ostorcsapások miatti sebek, begyógyult sebek, és Jézus Krisztus oldalának begyógyult sebe, a lábainak a begyógyult sebe, az legyen, amit most megérintesz, és minden begyógyult seb, amit megérintesz, hozzon a feltámadás ereje által számodra is teljes gyógyulást, helyreállást, hogy ne legyen seb, csak begyógyult hegek a te mentális egészségeden, a lelkeden, a személyiségeden és a szellemi testeden egyaránt. A Jézus hatalmas nevében. Ha a családban volt elutasított fekete bárány, vagy ha valaki kedvenc volt, mint Izsák, és emiatt kivételezésben volt része, minden ilyen igazságtalanság törjön meg a Jézus nevében. Családi gondok legyenek levéve rólad, legyen levéve ez a fekete bárány, bélyeg rólad a Jézus hatalmas nevében, és minden elutasítottság, megtörjük ezeknek az erejét, és minden fogságát, ami fogságot okozott, hogyha ezek fogságot okoztak, akkor legyél ezek alól feloldozva, felszabadítva a Jézus hatalmas nevében. Gyógyulást szólok a fel nem dolgozott gyermekkori emlékekre, amelyek a tudatban felhalmozódtak. Gyógyulást a tövis korona vére által. Gyógyulást. És kérem a feldolgozó központot, a mellékvese a feldolgozó központ, hogy segítsen feldolgozni a gyermekkori traumákat, segítsen neked a Szent Szellem feldolgozni. Gyógyulást parancsolok az anya és fia közötti erős, istenellenes kötelék varázslása miatt, és legyen most elvágva ez az erős, istenellenes lelki kötelék közöttetek, miközben felismered ezt, és minden lélek összeköttetés legyen elvágva, és az anya-fia kapcsolat kerüljön Jézus Krisztus tekintélye alá, és újuljon meg most az életedben a Jézus hatalmas nevében, egy új módon tapasztald meg, és éljétek meg az anya-fia vagy az anya-lánya kapcsolatot. Ha a férj számára a feleség anyapótló volt, és gyermekként ebben nőttél fel, Jézabel szellemének a meleg ágya volt. Ezt is megtagadjuk, és gyere ki ennek a fogságából. Gyere ki ennek a fogságából. Parancsolok most a Jézus nevében egy Isten szerinti helyreállást is, feloldozom, megtöröm ennek a hamis köteléknek közöttetek az átkát, és kérek egy összerendezettséget, kérek egy újraírást a férj és a feleség között, a 3-as kötelék új módon alakuljon ki számotokra, Isten szerinti módon, a Jézus hatalmas nevében, hogy Jézabel szelleme távozzon ebből a házasságból, távozzon, és utána a gyermekeknél ez nem folytatódhat generációs szinten. Megtiltjuk a 3-as kötélbe, a 3. személy csak Jézus Krisztus lehet. Megtagadjuk a generációkon át ismétlődő negatív családi mintákat, traumákat, amelyek átformálták az életeket, vagy negatív hatással voltak a személyiségre az utódoknál. Szóljon a Szent Szellem ezzel kapcsolatban most. Anyai, apai rossz példák, amelyek automatikusan öröklődtek. Jöjjön felismerés, ráébredés ezekre. Megtagadjuk és lerázzuk magunkról, illetve te is rázd le magadról ennek minden átkát, következményeit. Van, amikor akkor tud ez a folyamat megállni, ha bocsánatot kérünk Istentől ezek miatt. Tehát állj meg itt egy pillanatra, és kérj bocsánatot. Ha rossz apa voltál, ha rossz anya voltál, vagy ha neked voltak ilyen
rossz képek, és akkor viszont kezdjél el megbocsájtani a szülőknek. A Jézus nevében, és mondd ezt ki, hogy a gyógyulásod tényleg fel tudjon szabadulni. Ha szenvedő alanya voltál egy diszfunkcionális családnak, akkor most megbocsájtunk a szülőknek ezek miatt, és Jézus vére hozzon gyógyulást ezekre a sebekre. Minden összetörtségre jöjjön Jézus nevében gyógyulás. Szent Szellem jöjjön, és áradjon bele ezekbe a múltbeli helyzetekbe, és fújja ki a rossz érzéseket, hozzon megbékélést, vigasztalást és helyreállást a Jézus hatalmas nevében. Hozzon a Szent Szellem megbékélést, vigasztalást és helyreállást. Megtöröm most a családfádban lévő összes múltbeli társfüggőséget. Az anya-fia, apa-lánya között, és ennek minden negatív következményeit. De ha voltak testvérek, akikkel társfüggőségben voltál, ott is érdemes ezt felismerni és megtörni. A generációs társfüggőségek is törjenek meg a Jézus hatalmas nevével. Ezzel kapcsolatban, a társfüggőséggel kapcsolatban, hogyha ez nagyon erőteljesen ott volt, van a honlapunkon egy megtagadó ima, érdemes ebbe belefolyni, mert ez bizonyos, hogy blokkolja a házasságokat, blokkolja a házasságok létrehozását, annak megtartását, tehát a társfüggőséget azt el kell vágni mindenképpen, hogyha hamis kapcsolat van az anya és a gyerekek között, vagy bárkivel társfüggőség. Minden generációs társfüggőség alól legyél most felszabadítva, és annak minden terhe alól, és ezeknek a berögződései legyenek a tudatalattiból is kitörölve a Jézus Krisztus vére által, a tövis korona vére, a homlokából kiontott vére, mossa ki most, csöpörje ki, mossa ki, törölje ki, ecsetelje ki a tudatalattiból ezeket az érzéseket, emlékeket és kötelékeket, és cselekedeteket, mintákat a Jézus nevében. A társfüggőség mintáknak a rossz reflexei, igen, a reakciók, amik a tudatalattiban rögzültek, lenyomatot hagytak, legyenek a Szent Szellem által kifújva, megsemmisítve a Jézus hatalmas nevében. Minden emberektől való függőség, érzelmi függőség, szükségbeli függőség legyen most felismerve, megtörve, és legyél ezek alól feloldozva, felszabadítva. Az igazság szabaddá tesz, ha beismered, ha bűnbánatot tartasz, feloldozást kapsz. Bárki, aki magához kötött téged egy lelki esemény kapcsán, nem Isten szerinti módon, nyilváníts ki, hogy kijössz ebből a függőségből. Legyen felszabadítva, feloldozva a generációs társfüggőség mintája alól, legyen minden ilyen túlzott érzelmi kötelék elvágva közöttetek, és a Szent Szellem legyen, aki betölti a megüresedett helyeket, és új módon adja újra vissza ezeket a kapcsolatokat Jézus nevében. Minden emberektől való függőség, érzelmi függőség, szükségbeli függőség, tehát legyen most felismerve, megtörve, és legyél ez alól felszabadítva. A szükségbeli függőség az például, hogyha valakire nagyon rá vagy utalva valamilyen módon, és egyszerűen függővé váltál tőle. Itt a gyámságra is gondolok, de minden más, tehát egy szerelmi kapcsolat is lehet. Tehát a szükségbeli függőség. Törjön meg, és ne tudjon ez téged varázslás alatt tartani. Legyél feloldozva, felszabadítva, szabad akaratodat le tudja ez nyomni, blokkolni tud minden Isten szerinti előrehaladást. Bárki, aki magához kötött téged, ez lehet egy pásztor is, nem Isten szerinti módon, akkor nyilváníts ki, hogy kijössz ebből a függőségből a Jézus hatalmas nevében. Legyél felszabadítva, feloldozva a generációs társfüggőség mintája alól is Jézus nevében. Tehát, hogyha az elődöknél is ott volt valamilyen módon. Emelkedj ki az emberektől való függőségből, hogy ne legyél kiskorúságban, ne maradj lenyomva. Legyen az identitásod és a személyiséged is kiszabadítva most a diszfunkcionális családi minták és fogságok köteléke alól a Jézus hatalmas nevében.
Törjön meg minden kóros viselkedés minta a családban, a családfádban. Legyen megállítva, felismerve, beszélve róla, és ezáltal a Szent Szellem válassza le rólad a generációs negatív magatartásokat, mintákat. Minden generációs működési zavar legyen kifújva a családfádból, és azok minden következményei alól legyél felszabadítva Jézus hatalmas nevében. Megtagadjuk, és ezt vallhatod te is meg, vagy megtörjük a generációs titkokat. Megtagadjuk, elutasítjuk a generációs bizalmatlanságokat, hogyha volt ilyen, és levágjuk magunkról. Mondd ki, ha itt volt ez. Minden családon belül ki nem beszélt probléma most legyen feltárva, valakivel átbeszélve, és így a Szent Szellem ezeket a görcsöket oldja fel benned, oldja fel a Jézus hatalmas nevében. Legyenek megállítva azok a generációs titkok, amelyek soha nem derülnek ki, de mégis folytatódnak. Jézus vére állítsa meg ezeket, és törje meg a hallgatás átkát a családfádban. Törje meg a hallgatás átkát. A lelki gondozásaik során tényleg találkoztunk nem egyszer ilyennel, hogy ott vannak a titkok átka, a hallgatások átka, törjenek ezek meg, hogy nem is tud a jelen generáció ezekről, csak álomban kijelenti a Szent Szellem. Hát, ha van ilyen, törjön meg minden ilyen átok, és derüljön ki az igazság. Minden ösztönös konfliktus kezelési mód, amit kialakított a család, álca, nem őszinte viselkedés, legyen felismerve és a keresztre szegezve. Ezek a nem természetes, hanem felvett magatartások. Adjon a Szent Szellem ebbe felismerést. Gyógyítsd meg, Urunk, a lelkünk legmélyét, hogy a konfliktusokat egészséges módon tudjuk kezelni a családban és a társadalomban. Gyógyítsd meg a lélekben lévő elfojtásokat, akiknek volt, a szelektív felejtéseket, amelyekben a negatív érzéseket elbagatelizáltuk. Gyógyítsd meg ezeket Jézus vére által és Gileád balzsama által. Kimondjuk, megvalljuk ezt most, leleplezzük, és Jézus vére alá hozzuk ezeket az eddig elrejtett fájdalmakat. Bocsáss meg, Atyám, ha a múlt fájdalmait nem dolgoztuk fel, hanem elfojtottuk, most a kereszthez hozzuk, és letesszük ezeket. Minden múlt fájdalmát kibeszéljük, de az Atyának. Nem pletykálunk róla, nem vágjuk senkinek a fejéhez, hanem az Atyának mondjuk el. Abból lesz a feloldozás, abból lesz a gyógyulás. Egy lelki gondozó jó, egy imatárs jó, ha van, de ott már nem a pletyka fog vezetni, hanem a teher átadás. És ha kibeszéled, az egy jó dolog, de utána az legyen valóban a vér alá hozva, és utána ne büfögjön tovább a Jézus nevében, hogy meggyógyulhasson. Tehát nem kell a múlt fájdalmait állandóan felpiszkálni, mert abba a fájdalomba aztán a démonok, az elutasítás, a harag, a frusztráció démonai újra és újra befészkelik magukat, és újra előjönnek különböző élethelyzetekben. Tehát ne büfögjön föl. Egyszer mindenkorra helyezzük őket a vér alá, és aztán hagyjuk ott. Legyél felszabadítva minden generációs elfojtás alól, amikor nem szólalhattál meg, nem védhetted meg magad, a be nem gyógyult generációs fájdalmak összes hagyatéka legyen most Jézus vére által begyógyulva, és legyen bezárva minden következménye a te életedben. Jézus 7 sebéből kiontott vérének összessége adódjon össze most, és gyógyítsa meg ezeket a testedben, a lelkedben, az amigdalában, a mentális egészségedben lévő összes sebeket. Gyógyítsa meg a Jézus nevében. És hogyha meghallgattad az 5. fejezetet a Családfánk titkaiba, akkor most azt a témát szeretném egy kicsit körbejárni imával, és érdemes újra azt meghallgatni,
hogyha nem hallgattad meg, hogy valóban a cselekedeteidet is tudd akkor hozzáigazítani. És adjon a Szent Szellem minden ilyenből szabadulást. Atyám, imádkozunk a generációs szégyen miatt, amikor a családfában a szégyen nemzedékeken át öröklődött. Ha most megtelt a szégyentartály a te életedben, és a szégyen és a bűntudat annyira beleivódott a személyiségedbe, most legyél felszabadítva, feloldozva, a szégyennek a takarója legyen levéve rólad és a családodról a Jézus hatalmas nevében. Legyen levéve rólad. Megtöröm a szégyen átkát, és legyél feloldozva, felszabadítva a Szent Szellem szabadságára, fölé emelkedve a szégyen fölé. Megtöröm a nem vagyok elég jó érzést a lelki életedben. Megsemmisítem a generációs, megszégyenítő szavakat. Megtöröm a hibáztatás szavait. Távozzon tőled minden generációs hamis bűntudat a Jézus hatalmas nevében. És megsemmisítjük most a családi szégyenátkát, minden vallási szégyenérzet is, Jézus vére törölje el, és mossa ki ezeket az érzéseket. Hogyha az egyházban kaptál ilyen szégyent, azt is. Szent Szellem, fújja ki a családfádból a generációs hibás vagyok érzést, az alkalmatlan vagyok, az értéktelen vagyok érzéseket. Hogyha nem is tudod ezt, nincs tudatod, nem vagy tudatában ennek, csak a tudatalattiba van, akkor is fújja ki a Szent Szellem a Jézus hatalmas nevében. Minden, amit az édesanyától, édesapától kaptál, ilyen érzéseket, most gyógyuljanak meg. És azt mondom neked, lehet, hogy pár évvel ezelőtt is imádkoztál ezekért. Lehet, hogy pár évvel ezelőtt hallgattad ezt az anyagot, de azóta meghaltak a szüleid. Tudod, sokkal könnyebb meggyógyulni akkor, ha már nem élnek ezekből a traumákból. Szeresd őket, bocsáss meg nekik, engedj el, de meg kell gyógyuljál a szülőknek a traumáiból és a rossz nevelési mintáiból. Tehát akkor eljött az ideje, hogy újra elővedd ezeket az imákat. Azért, hogy te felszabadulhass, feloldódj, és egészséges, mentális egészségben add tovább az utódoknak az áldásokat. Tehát a Szent Szellem vetköztessen le minden nemzetközi vetköztessen le a nemzedéki szégyenérzet alól, azok, amelyek mélyen átjárták az életed, vetköztesse le rólad. Legyél feloldozva, felszabadítva minden görcs alól, amely a negatív érzelmek fel nem dolgozása miatt alakult ki. Minden görcs oldódjon most ki. Legyél felszabadítva a vallási szégyen okozta torz felfogások, teológiák alól. Törjön meg a hamis vallási nevelési elvek okozta hibás minták, és a szégyen, amit okozott. Sok esetben látom ezt pásztorok gyerekeinél. Hibás minták, hamis vallási nevelési elvek, törvényből való nevelés, mert a pásztor gyerekeinek jónak kell lenni, meg kell felelni, a legjobbnak kell lenni, de törvényből legyenek, és ezekre gondolok itt most többek között, legyél ezek alól is feloldozva. Hogyha van ilyen vallási szégyen, nevelési minták, hamis nevelési minták okozta, görcs, blokkok, vagy kialakulhatnak aztán ebből felnőttkorban nagyon rossz viselkedési minták, a lázadás bejön ezeknél kamaszkorba, amit aztán nem tudnak kezelni ezek a pásztorok, vagy lelki gondozók, és nagyon erőteljesen látom, hogy több szolgálónál belép az, hogy homoszexualitás alakul ki, vagy leszbianizmus, vagy kóros szexuális viselkedési minták alakulnak ki a gyerekeknél. Ezek miatt is, például a rossz parancsuralomra való nevelés, vagy a törvényből való nevelés miatt.
Tehát ebbe érdemes lenne mélyebben belemenni. Most itt csak a Szent Szellem egy mondat erejéig fellebbenti ezt a fájtlat, és érdemes ezt körbeimádkozni, hogy valóban ezek a kötelékek le tudjanak hullni. Tehát megtöröm a vallási szégyen okozta törvényátkát, és legyél kiszabadítva a szégyen fogságából, a hamis nevelések fogságából, a törvényből való nevelésnek, a muszájból, a parancs, a kell még, a tökéletesség, a maximalizáltságnak az átka alól. Legyél feloldozva és felszabadítva. Jöjjön gyógyulás, a megszégyenítő családi környezet okozta szégyen alól Jézus nevében. Bizonyítási kényszer, törjön meg, legyél feloldozva ezek alól. Legyél felszabadítva minden családi és vallásos bűntudat alól, minden kárhoztatás alól, amiben esetleg beleragadtál. Örömtelenség, szorongás békjói törjenek meg, és legyenek a gondolataid is méregtelenítve a szégyen alól, és a tudat alatt is. Legyél felszabadítva, eloldozva minden nevelési, családi parancs és tiltás alól, törvényből való nevelés alól, minden apai nevelés szigora alól. Legyél feloldozva minden vallásos és családi szabály alól, és minden szabályrendszer alól a Jézus hatalmas nevében, ami blokkolja azt, hogy a Szent Szellem szabadsága ki tudjon alakulni, hogy a Szent Szellem szabadságában spontán tudj szolgálni, a Jézus nevében törjön meg a szabályoknak az átka, és blokkja az életedben, és legyen felülírva a Szent Szellem szabadságával. Legyél feloldozva minden torz üzenet alól, legyél feloldozva a generációs megbocsátatlanság átka alól is. Ha valaki úgy halt meg a családban, hogy nem tudott megbocsájtani, törjön meg ennek az átka. Szent Szellem, gyere most! Építsd fel az én testvéreimben az egészséges én képet. Építsd fel az önbizalmat. Építsd fel bennük az egészséges Isten képet, Krisztus képére és hasonlatosságára. Halleluja! Minden szégyen, amit vagy apai, vagy gyülekezeti felsőbbrendűségből alakult ki, kezdjen el most leperegni, eltűnni. A felsőbbrendűség miatti szégyen, a kisebbségi érzés, alulértékelés legyen és hulljon le rólad. Szent Szellem, töltsd be a lelkünkben minden ürességérzést, és te pótold a lelkünk kielégítetlen szükségleteit. Jézus nevében kérünk. Töltsd be minden megüresedett helyet. Előhívom most az Isten szerinti kötődést a szülőkhöz, a házastárshoz, a nagyszülőkhöz és a gyerekekhez is. Egészséges családi kapcsolatokat szólok ezáltal, legyenek elvágva a traumás kötődések és kötelékek is a kapcsolatokban, a Jézus hatalmas nevében. Legyen száműzve a családi kapcsolatokból a hidegség, a szégyen, és parancsoljuk, hogy legyen eltávolítva a befelé fordulás is, Jézus nevében, és minden ürességérzés távozzon, hogy ne csak egymás mellett élés legyen a családtagok és házaspárok között, hanem ki tudjuk nyúlni egymás számára, ki tudjunk nyúlni egymás előtt, ki tudjunk nyílni egymás előtt, és ki tudjunk nyílni egymás számára, és át tudjuk beszélni a lelki dolgainkat, egymás terhét meg tudjuk osztani a Jézus hatalmas nevében. Ezért a befelé fordulás átka törjön meg, a kommunikáció hiányának az átka törjön meg, ennek a generációnak különösen szüksége van erre, akik a virtuális világban nőttek fel, a befelé fordulás átkának a fogsága törjön meg fölöttük a Jézus hatalmas nevében, hogy kinyíljanak, legyenek kommunikatívak, legyenek szociálisak a Jézus nevében. Legyen kifújva, kisöpörve és eltávolítva a családi és házassági kapcsolatokból az elhanyagoltság, az elfeledés,
a megtűrtség átka is Jézus hatalmas nevében. És ezeknek a köteléke is oldódjon le. És akit a Fiú megszabadít, az valósággal szabad lesz. Akit a Fiú megszabadít, az valósággal szabad lesz, és hirdetem, hogy a kenet megtöri az igát, a kenet megtör minden igát, a Jézus nevében, az elhanyagoltság igája, az elfeledés igája, a megtűrtség igája, a kenet megtöri minden igát, a kenet megtör minden igát, a Jézus nevében. Legyen felszabadítva a családfád, a családod, és a házasságod is a felszínes kapcsolati mintákból, és ne csak alkalmi ismerősök legyünk egymás számára, hanem legyenek mély kapcsolataid, érzelmi és szellemi szinten egyaránt. Megváltást szólok és helyreállást minden családon belüli kötődési nehézségre. Legyél felszabadítva minden érzelmi hidegség alól, generációs szinten. Legyél feloldozva minden leértékelt szeretet kapcsolati minta öröksége alól. A leértékelt szeretet kapcsolat legyen kifújva. És legyél feloldozva, felszabadítva a generációs elszigeteltség alól, az intimitás hiánya alól generációs szinten. És Jézus vérével, 7 sebéből kiontott vérével bezárjuk ezeket a múltbeli örökségeket, és ezekre a sebekre szólom, hogy Isten 7 szelleme szálljon alá, árnyékolja be ezeket a sebeket, hogy begyógyulhassanak. Tagadd meg a generációs elszigeteltséget, és törjön meg ennek az átka, az érzelmi hidegséget is. Tagadd meg a családfában jelenlévő cserbenhagyást és árulást, hogyha valamikor jelen volt a hajlam, ne adódjon tovább. A Jézus nevében nézz ezzel szembe, és tudd megtörni ezt, és tagadd meg, és hogy nem vállalsz ezzel közösséget, és levágod a családodról. És Jézus nevében gyógyulást szólok a sérült akaratnak. Amikor a szülők akkor jutalmaztak, ha engedelmes voltál, amikor nem lehetett saját véleményed. Legyen az akaratod felszabadítva minden lenyomás és elnyomás alól. Jézus nevében ez nagyon komoly probléma, és nagyon sokaknál ott van. Legyen ez a generációs leuralás a családfádban is most megtörve, és legyen az életed egyedüli Jézus Krisztus és a Szent Szellem irányítása alatt a Jézus nevében. Tehát az akaratod legyen felszabadítva minden lenyomás és elnyomás alól. Nem csak az akaratod, hanem a tudatod, a személyiséged, az egész lényed legyen feloldozva az elnyomás és lenyomások átka alól. És szólom továbbá, hogy lásd meg először, ismerd fel, aztán utasítsd el, és tagadd meg, hogyha más emberek érzéseinek, vágyainak, utasításának, irányítása alá kerültél. Egész gyermekkortól fogva. És szállj szembe ezzel. Állj ellene az ördögnek, és elfut tőled. Állj ellene. Legyen felszabadítva a személyiséged a tehetetlenség alól is. Minden neheztelés alól és az akaratgyengeség alól. A tehetetlenség ereje átka bilincse törjön meg, és a neheztelés bilincse is oldódjon le rólad. És szólom, és ez is nagyon erőteljes bilincs tud lenni. Legyél felszabadítva, feloldozva az egyéniséged, az akaratod is, az akaratgyengeség alól, a Jézus hatalmas nevében legyen feloldozva. És Jézus nevében gyógyulás szólok generációs szinten a családfádba, a kapcsolati konfliktusok okoztak következményekre is. Megtagadjuk, elutasítjuk a konfliktus kerülést. Igen, nagyon sok ember szenvedettől. Hogy ki tud mondani az igazságot, hogy meg tud fogalmazni a véleményed, és fel tud vállalni önmagad az emberek előtt a Jézus nevében. Ne kerülj el minden konfliktust, hanem merj belemenni, és vállald fel a véleményed. És tudj igent mondani, amikor igent kell, tudj nemet mondani, amikor nemet kell mondani.
és ne legyél simulékony, ne sodródj más emberek véleményével, ne legyél kaméleon, hol itt, hol ott, hol így érzem, hol így ennek az embernek ezt mondom, másiknak azt mondom, és egy dologról, és ne legyél színeváltozó, ne legyél kétlelkű. A Jézus hatalmas nevében tehát a konfliktus kerülést megtörjük és eltávolítjuk. Most kimondjuk, hogy megbocsájtunk, ha nem teremtettek számunkra elfogadó légkört a szüleink. Megbocsájtunk, amikor szeretet megvonással büntettek. Kijelentjük, hogy nem vagyunk és nem leszünk senkinek alárendelve, felnőttként sem, csak is Jézus Krisztusnak és a Szent Szellemnek. Nem leszünk kiskorúságba tartva, nem leszel kiskorúságba tartva. Szólom ezt a Jézus hatalmas nevében. Nem leszel kiskorúságba tartva. 13, 14, 15, 16 évesen már a gyereknek abszolút szabadságba kell járnia. Nem lehetsz kiskorúságba. Mert ezt fogja eredményezni. Kaméleonságot, a konfliktus kerülést, hogy nem tudod felvállalni magad, más emberek irányítanak, és nem tudod a véleményedet képviselni. Nem lehetsz kiskorú. Különösen nem Krisztusban. Tehát tagadd meg, ha szükséges, az alárendeltséget, és azt, hogy alsóbb rendűnek érzed magad mindenkivel, különösen a tekintélyekkel szemben, a világban vagy az egyházban egyaránt. És tagadd meg a tekintélyektől való félelmet is, minden paralizálódást és lebénultságot, hogyha akár gyülekezetben, akár egy hivatalba bemész, és elkezdesz kisebb rendűség, alsóbb rendűnek érezni magad, és félsz a tekintélytől. Tagadd meg, és hújjanak le ezek a bilincsek is rólad a Jézus hatalmas nevében. És jelentsd ki, hogy nem élek mások szabályai szerint, hanem szabadságban, a Szent Szellem szabadságában, saját szabad akaratom által fogok döntéseket meghozni. Legyél most felszabadítva minden tekintélyelvűség alól, és többé nem rendeled alá magad domináns vagy agresszív személyeknek, olyanoknak, akik átveszik tőled az önmagad feletti irányítást Jézus hatalmas nevében. Egyedül a Szent Szellem vezethet téged. A Szent Szellem, és tudod, vétkezel, amikor alárendeled magad más embereknek. Tudod, vétkezel, mert a Szent Szellem irányításának nem adsz teret. De te keresztény vagy, akkor neked Krisztus kell, hogy irányítsa az életed. Isten helyreállítási projektjébe a szellemi dolgokon túl az érzelmi egészség is hozzátartozik. Halleluja! Legyél egészséges, lelkedben, mentálisan, érzelmileg egyaránt. Jó? És most megyünk tovább, a 7. fejezet alapján fogunk imádkozni. Itt is azt mondom, hogy érdemes lenne meghallgatni először, és utána az imát, de mehet a kettő egymás után is, és gyere velem tovább ebbe az imába, mert itt is vannak kulcsok. Szent Szellem, kérünk, hogy te pótold most azt, amit a szüleinktől nem kaptunk meg. Állítsd helyre a kapcsolatainkat Isten szerinti egészséges módon, egészséges kötődésekkel. Tölts fel a kapcsolatainkat szeretettel és örömmel, mert nem jó az embernek egyedül lenni. Nem jó az embernek egyedül lenni, mondta az Úr. Építs fel bennünket is, hogy el tudjuk hordozni mások terheit is. Istenünk, te vagy a helyreállítás Istene. A te jelenlétedben feltétel nélküli szeretetet és biztonságot kapunk. Építsd be a mi szívünkbe, az érzelmünkbe is a feltétel nélküli szeretetet Jézus nevében. Elfogadást, megértést kapunk tőled. Add, hogy mi is ilyen érzelmeket tudjunk átadni gyermekeinknek. Feltétel nélküli szeretetet, biztonságot, megértést, elfogadást, és valóban Krisztus képére, hasonlatosságára formálódjunk. Segíts nekünk feldolgozni, és megbeszélni a negatív érzelmeinket,
hogy azokat kibeszéljük, és ne ezek irányítsanak bennünket. Megtagadjuk, hogy a negatív érzelmek irányítsanak bennünket, és megtagadjuk azt is, illetve azt kérem most a Szent Szellemtől, hogy minden múltbeli negatív érzés, az most legyen végérvényesen kifújva, és ne legyenek beakadások, fennakadások. Ne tudjanak azok újra és újra a sérelmeken keresztül előjönni. Ne legyen beakadás, és ne ismétlődjön újra és újra. Legyen kisöpörve végérvényesen minden múltbeli negatív érzés, ösztöncselekvés a Jézus nevében, hogy ne ragadjunk bele azokba az érzelmekbe, ösztöncselekvésekbe, reakciókba, ne ragadjunk bele, hanem ki tudjunk azokból lépni Jézus hatalmas nevében. Kérek gyógyulást minden családi sérülésért az én testvéreim számára. Azt a vigasztalást, amit nem kaptál meg a gyermekkorban, a Szent Szellem most pótolja számodra. Pótolja ki. Legyél feloldozva minden kényszeres tevékenység alól, amely az egészséges kötődések hiányából ered. Tehát, hogyha az egészséges kötődések nincsenek meg, és ezeket pótcselekvésekkel, hobbikkal, szenvedélyekkel próbáltad pótolni, legyen ez felismerve először is, utána megbánva, megtagadva és leválasztva rólad. De hogyha ez a forrása, az egészséges kötődések hiánya, akkor legyen ez begyógyulva, és utána minden kényszeres tevékenység, függőség megtörve az életedben. Legyél szabad minden függőség alól, minden kényszercselekvés alól, amit ez eredményezett a Jézus hatalmas nevében. Érdemes ezt tényleg itt megállni, ha van ilyen kényszercselekvés, vagy bármilyen függőség, evési kényszer, bármilyen hobbi, amit esetleg kényszerből csinálsz, akkor visszatekinteni, hogy nem-e a gyermekkori egészséges kötődések hiányából ered. És akkor itt bezárni a kaput, és megtörni ezt az erőt. Olykor kell többször is, hogyha nagyon erős ez a kötelék. És legyél felszabadítva a fásultság alól, az önvédelemből, az érzelmetlenség, a szeretetlenség börtönébe való bezártság alól is, a Jézus hatalmas nevében legyél felszabadítva, és kiemelve, lépj ki ezekből a börtönökből és fogságokból. Szent Szellem, add, hogy meg tudjuk vizsgálni a saját családi kapcsolatainkat, és felismerjük a hiányosságokat, a kötődési nehézségeket. Leplezd le most előttünk a családjainkban lévő familiáris kötődési nehézségeket, és gyógyítsd meg, add, hogy megfogalmazzuk, és utána meggyógyuljon. Jöjjön Szent Szellem általi helyreállítás a lelkekre, és mutasd meg, hogyan tudunk újra egészséges módon bizalmas kapcsolatot létrehozni. Segíts nekünk gyakorolni a bibliai kapcsolatokat. Jöjjön be a családokba, a házasságokba az intimitás, az érzelmi szeretet, a biztonság, megértés, elfogadás és a nyitottság a Jézus hatalmas nevében. Szent Szellem, láttasd meg velünk a saját határainkat. Igen, itt ebben a videóban a Máté imádkozik is ezért. De én is imádkozom, hogy láttasd meg velünk a saját határainkat, és azt ne lépjük át. Vezess benne, hogy tudjunk maradni a saját szerepünkbe, és ne váljunk irányítóvá, de ne váljunk gyenge irányítottakká sem, gyengékké sem. Gyógyítsd meg a lelki és a kapcsolati bizonytalanságokat. Legyél felszabadítva az önálló véleményformálásra, és legyél felszabadítva a függetlenségre, hogy ne függj Isten ellenes módon emberektől, senkitől. Helyreállításunk Istene azt mondja most, hogy én mindent újjá teszek, én mindent újjá teszek. És szólom most a Jézus hatalmas nevében, hogy törjön meg a parancsra nevelés minden átka, amely az egyedi határait, egyedi véleményét, identitását korlátozza a te életednek.
az egyedi határokat, az egyedi véleményt, az identitást, tehát a parancsra nevelés, ez tényleg korlátokat hozott. Legyél ezek alól felszabadítva, az ilyen nevelés által leuralt személyiségek legyenek feloldozva, felszabadítva, szabaduljon fel az önállósulásod, az önértékelésed, az önbizalmad a Jézus nevében. Egyébként a parancsra nevelés az a romáknál nagyon jellemző. Érdemes erre odafigyelni lelki gondozások során, és ha ilyen családból származol, akkor ezt mindenképpen ezzel foglalkozni kell. Gyógyuljon meg minden haragból való bántalmazásból kialakuló seb a tudatalattiban is, az amigdalában és az érzelmekben is. Minden olyan seb, amit haragból kaptál, és annak minden következménye, ami kialakult aztán, minden olyan tisztátalan szellem távozzon azokból a sebekből, amik oda befészkelték magukat. Harag, frusztráltság, düh, indulatok a Jézus nevében. És gyógyuljon meg az a seb. És távozzanak azok a szellemek onnan. Bocsánatot kérünk azért, ha a vallásos családokban a szülőknek való törvényből való engedelmesség tévhit volt, és erőszakot, lenyomottságot hozott létre. Legyen dekódolva ez a tudatból és a tudatalattiból is. A harag által okozott sebek pecsételték bele az engedelmességet a lelkedbe. Ezt érdemes megfogalmazni, ha ilyen volt meglátni, legyél feloldozva ez alól, a rossz nevelési program alól. Hogyha azért engedelmeskedtél, mert a harag, a szülők haragja nyomta beléd az engedelmességet, kikényszerítették. Legyél ez alól, a rossz nevelési program alól feloldozva. És az Úr programozza ki a szívedből a hamis sátáni dogmákat is, ezeket a parancsokat a Jézus hatalmas nevében. És írjon új parancsokat, Szent Szellem, írjon új programokat a Jézus nevében, amely már a szívnek kedves. Minden hamis korlátozás, ami túlhasznált hatalomból fakadt, legyél felszabadítva, és lépj ki ebből a dobozba zárt világból, amiben emiatt belemenekültél. Hamis korlátozás. Tehát gyermekkorban kell az egészséges korlát, de amikor túlhasznált hatalomból használják a szülők parancsal és fenyítéssel, uralkodás által, az már varázslás. És ilyen módon legyél akkor ezek alól feloldozva, és jöjjön ki a lelked és a személyiséged ebből a bezárt, a kalitkába zárt lelked jöjjön ki, oldódjon fel, és nyíljon meg ez a kalitka, amiben belezártak emiatt a túlhasznált hatalomból való nevelés miatti egyéniséget bele lett zárva ilyen dobozokba, fogságokba. Szólom, hogy gyere ki a bologató Jánosi szerepből, és a Szent Szellem segítsen neked felépülni a kiskorúságból, a Jézus hatalmas nevében, érett szellemi férfikorra. A Szent Szellem alakítsa ki benned az egészséges kötődési modellt, amit gyermekkorban nem tapasztaltál meg, hogy ne kísérj végig az életedet ezeknek következménye, ne kísérje végig az életed. Építse fel benned a Szent Szellem a felelősségtudatot is, a Jézus hatalmas nevében. Aztán olyan szülő legyél, olyan apa és olyan anya, akinek van felelősségtudata. Jézus nevében szólom, hogy minden rossz nevelési problémából adódó negatív következményt a Szent Szellem dekódoljon most benned. Minden nevelés során kialakult tévhit omoljon le Jézus nevében. Minden tévhit, hamis hit. Szent Szellem legyen az, aki szembesít ezzel. Szabad akarat, szabad döntés, jó indulatból való cselekvések, és nem a kényszerből való tettek. Jöjjön Isten szabadítása most a gyermekkori kényszerekre, kényszer cselekvésekre Jézus hatalmas nevében, és jöjjön egy felismerés, hogy a tudatba meg tudjon ez fogalmazódni benned, hogy meg tud látni, meg tud érteni, mert ha meg tudod fogalmazni, az már egy félszabadulás. Sokan nincsenek ennek tiszta tudatába, hanem
csak ott vannak, mint rossz, gonosz programok, de hogy megtud, tisztában legyél, nézz szembe vele, és tudj róla beszélni. Ezzel áldalak meg. Jézus nevében szólom, hogy legyen szabad akaratod, és szabad döntéseid. Legyél egyenes, legyél magabiztos Jézus nevében, legyél határozott, és legyél szabad a kudarcoktól való félelmek alól is Jézus nevében. Érdemes ezeken a mondatokon külön elgondolkodni, és újra megvallani magadénak saját száddal, hogyha ezek valóban itt vannak, tehát a szabad döntések, a magabiztosság, a határozottság, az legyen meg természetesen a Szent Szellem irányítása alatt, ez a legfontosabb, de ne egy lenyomás alatt. Szent Szellem, segíts most felfedni a múlt és a jelen összefüggéseit. Lássuk meg, mi és miért van. Szent Szellem, vezess bennünket a szabadság felé vezető úton tovább Jézus nevében. És imádkozunk azért, hogy a Szent Szellem programozza ki a tudatalattiból, a személyiségből, a szokásokból torzult ideálokat és beprogramozásokat, a reflexekből is, és írjon új programot a Szent Szellem. Gyógyítsd meg, Szent Szellem, azokat a sebeket, amiket okoztak a dühös szülők, indulatos nevelés által, és a maximalizmusukkal, az elvárásaikkal. Kötözd be ezeket a sebeket, mindaddig legyenek bekötözve, amíg be nem gyógyulnak, hogy semmiféle démon ne tudjon ott már a sebekbe beköltözni. Legyenek ilyen módon kitisztítva a sebek a Jézus nevében, minden démontól kitisztítva a sebek. Frusztráltság, kudarc, hasonló démonok legyenek kitisztítva. Lehívjuk a mennyből az Isten szerinti tudást, a viselkedés mintákat, magatartás formákat, és igen, az Isten képére hasonlatosságára való átformálódást is. Szent Szellem, érintse meg a kegyelem szellemével, és tudd, hogyha hibáztál, akkor is lehetsz sikeres, áldott és boldog, és van megbocsájtás, és van kegyelem. Isten így szeret, az Atya így szeret. Minden rossz kép a világról, a családról legyen dekódolva, és adjon a Szent Szellem egy mennyei képet, adjon mennyei családmodellt. Nem vagy hibás, te nem vagy általános, Isten szemefénye vagy, nem vagy tökéletlen akkor sem, ha édesapád ezt sokszor hangoztatta gyermekkorban. Most nézz szembe ezekkel a negatív apai dühkitörésekből származó szavakkal, emlékekkel, és aztán rázd le magadról. Rázd le ezeket a hamis képeket, rázd le minden csalódást, és minden negatív szemléletet Jézus hatalmas nevében, de érdemes ezt szembenézni vele, és megnevezni, nevén nevezni, hogy igen, én ezt most ezeket a konkrét emlékképekből felszabaduló szavakat, frusztráltságokat, hamis dolgokat lerázom, hamis képek, hamis szemlélet, hamis nézet, lerázom, nevén nevezve, és akkor így jöjjön a szabadulás. Jöjjön a te gyógyító és helyreállító fúvalatot, Szent Szellem most. Minden gyerekkori szorongás alól legyél feloldva, minden szülők általi trauma alól legyél felszabadítva Jézus nevében. Különböző életkorokban, az 5 éves kor, a 6 éves korban, különösen az iskola kezdéskor, vagy aztán a kiskamaszkorba kapott traumák, szorongások, legyél ezek alól felszabadítva, feloldozva. És az Úr vegye ki a rossz elképzeléseket, vegye ki, és a rossz emlékeket gyógyítsa meg, hogy most már emlék marad, de nem fájó emlék. Legyél kiemelve a vádszékből, és törjön meg a vádlottság átka fölötted Jézus hatalmas nevében. A vádlottság átka, szülők, nagyszülők, iskolában, tanárok, törjön meg a vádlottság átka.
Legyen levéve az életedről a rossz, mint pecsét, és az abból fakadó hurok, ami a torkodat szorítja, legyen szétszakítva, és legyen megáldva a beszédközpontod, megtisztítva ilyen módon Jézus vérével, hogy a beszédközpontodba Krisztus tud képviselni. A kommunikációs központod is legyen egészséges és épp, legyen egészséges, a Szent Szellem által beárnyékolva, a bölcsesség szelleme által beárnyékolva a beszédközpontod, és minden kommunikációs zavar, dadogás, hadarás, ami ennek következtében kialakult, az legyen elfújva, megtörve, ami a torkodat szorítja, beszéded, legyen elfújva, eltávolítva Jézus hatalmas nevében. Minden lakat, ami a torkodra, a nyelvedre lett helyezve, hogy nem beszélhettél az érzéseidről, a negatív dolgokról, mert le voltál uralva, lenyomva, nem mondhattad el a saját véleményed, legyenek ezek a lakatok levéve most rólad, az identitásodról. Legyen levéve minden tiltásból eredő lakat a kommunikációdról is. És igen, jöjjön elő a kommunikációs képességed, a szociális képességed. Jöjjön elő a Szent Szellem által. Generációs szinten is legyen levéve minden generációs lakat. Családfádban, a nyelvekről, a beszédközpontról, és az értelem központja, az értelem szelleme, a bölcsesség szelleme, az ismeret szelleme tudjon a beszédeden keresztül kiáradni a Jézus nevében. Szent Szellem, gyere most, a feltétel nélküli szeretettel öleld át azt a kisfiút és kislányt, aki ezeket a traumákat átélte és elszenvedte, és gyógyítsd a lelkeket, gyógyítsd a lelkeket. Jézus Krisztus kezeiből kiontott vére az, amelyik a szívközpontot meg tudja gyógyítani. A szívben lévő fájdalmakat meg tudja gyógyítani. Gyógyítsd, Szent Szellem! Hadd érintsék meg az én testvéreim a te begyógyult kezeid, hogy meggyógyulhasson a szívük, az érzelmek, az amigdala. Ha beleragadtál a Kellene című fogságba, itt kellene lenned, így kellene tenned. Ha beleragadtál a magas elvárások fogságába, amit a szülők állítottak fel mércének, akkor a Szent Szellem adjon szabadulást most a magas mércék elvárásaiból. Ha ezek a magas mércék egy űzöttséget hoztak, legyél ezek alól kiszabadítva, feloldozva, természetfeletti módon. Gyere ki ebből az ostorozó fogságból a Jézus hatalmas nevében, a Szent Szellem vezetésével. Adjon a Szent Szellem helyes értékelést neked, és megtörjük ezt az ostorozó fogságot és bilincset, és legyél feloldozva ezek alól. Szent Szellem vezessen tovább, a botlások ellenére, a visszaesések ellenére vezessen tovább. Nincs önkárhoztatás. Az Úr kegyelme és szeretete ott van, akkor is, ha visszaestél. Szent Szellem nem hibáztat, te se hibáztasd önmagad. És legyen kikódolva a lelkedből a kudarctól való félelem, a konfliktus kerülés. Legyen kikódolva, legyen dekódolva, legyen elfújva és eltávolítva, hogy mert felvállalni saját magad. Szent Szellem gyógyítsa meg a hamis istenképet is, amely a rossz apakép miatt alakult ki. Gyógyítsa meg, adjon neked egy szellemi apát, aki jó példakép lesz a számodra. A nevelésünk során kialakult tévhitek olyanok, mint az elmebeli magaslatok. Jézus nevében minden ilyen hamis tévhit omoljanak le most, omoljanak le, amiket a nevelés során felépítettek. Omoljanak le a tévhitek magaslatai.
Szent Szellem, építsen fel benned is egy új embert, egy krisztusi természetet, krisztusi énképet, építse fel. Építse fel benned a Krisztus tudatúságot, Krisztus mentalitását, elméjét, karakterét. Igen, újjászületés által ez könnyen menni fog. Isten hűséges és igazságos, megbocsátja a hibáinkat, ha beismerjük azokat, és megtisztít azokból, mondja az 1 János 1.8. Jézus nevében szólom, hogy Szent Szellem vezessen ki a szégyen általi rejtőzködés fogságából, és az üldözöttségből, a menekülésből. Ezt érdemes megvizsgálni különböző szituációkra, konfliktusoknál, hogy reagálsz helyzetekre. Üldözöttség, rejtőzködés, menekülés. Legyél ezek alól, a bilincsek alól, a lábad kiszabadítva. Legyen a szégyen és az üldözöttség megkötözve, hogy kiszabadulhass ebből a fogságból. Legyél feloldozva, felszabadítva a törvényből való nevelés átka alól, a bűnösség átka alól, és törjön meg a hamis ítélkezés fölötted is, a törvény átka is. Gyógyulást szólok a szeretet megvonásokkal büntető nevelés átka alól. Tehát akkor nem szeretlek, vagy nem kaptál ülelést, hogyha így büntettek. Szent Szellem pótolja ki most ezt a szeretetet. Pótolja ki, és gyógyítson meg. Adjon neked esetleg olyan álmot, amiben ezt kipótolja, megmutatja neked, hogy ott álmodban átéled az Atya szeretetét, ami feltétel nélküli. Szent Szellem, kérlek, juttass eszünkbe most minden olyan gyermekkori álmot, ismétlődő álmot, hogy átimádkozhassuk, hogy gyógyulást hozhass azokra a dolgokra, amiket ezek az álmok mutattak a múltban. Így imádkozom az álmaidért is, ha voltak ismétlődő álmok. Juttassa eszedbe a Szent Szellem, hogy ezeket most átimádkozhassd. Szent Szellem, kérlek, hogy te hozz most egy növekedési kenetet, hogy felnőtté válhassanak az én testvéreim lelkükben, lelkünk minden részében. Neveld fel a bennük lévő kisgyermeket. Te adj elismerést, dicséretet most azoknak, akik ezt nem kapták meg gyermekkorban. Akár embereken keresztül is kaphatsz ilyen dicséretet, és küldhet hozzád Isten így embereket is, akik által ezt a gyógyítási folyamatot elősegíti. Szabadítsd fel azokat, akiknek erre van szüksége, a kudarcoktól való félelemtől Jézus nevében. Adj kiszabadítást a túlzott versengésekből, a versengő szellemből, ha szükséges. Oldozd fel, Atyám, a foglyokat a kisebb rendűség érzés alól, az áldozati mentalitás alól, és ahogy ezeket felsorolom, ha érintettnek érzed magad ebbe, akkor mondd, hogy megtagadom, megtöröm ezeknek átkait és láncait. Adj szabadulást a szabályok által vezérelt gondolkodásból, mert ez blokkolja a Szent Szellem szabadságát. Ezért legyél felszabadítva minden gyermekkori elnyomó szabályok, parancsok alól Jézus hatalmas nevében. Legyél felszabadítva minden elnyomó tekintély alól, gyermekkori elnyomó tekintély alól. Ez lehet szülő, tanár, pedagógus, pásztor, szolgáló, aki elnyomó tekintély volt, azok hamis tekintélyek, és azok mindenképpen blokkolnak, ezért legyél ezek alól feloldozva. És Jézus Krisztus legyen most a te igazi tekintélyed egyedül, és ne kövesd, ne szaladj mindig a hamis tekintélyek után, ne akarj oda kapcsolódni erővel. Legyél felszabadítva az emiatt kialakult lázadások alól, és a lázadás szelleme is törjön meg, hogyha így reagáltál a hamis elnyomó tekintélyekre. Szent Szellem, adjon szabadulást most
minden feloldatlan szorongás alól, amely depressziós tüneteket is okozhatott. Legyél felszabadítva a tekintély uralom minden gátló tényezője alól Jézus nevében, ami blokkolta az érettséget, a felnőtt korúságot, a szabad akaratot. Atyám, építsd fel az én testvéreimben az egészséges családon belüli és családon kívüli kapcsolatokat, hogy a kötődés hiánya ne elszigeteltséget hozzon felnőtt korban. Megtagadjuk a kötődés hiánya miatti elszigeteltséget. Gyógyítsd meg bennük ezeket a sebeket akkor is, hogyha túl engedékeny nevelésben volt részük, és emiatt nem volt egészséges a fegyelmezés. Építsd fel az önfegyelmet, az egészséges önfegyelmet Jézus nevében. Gyógyítsd meg azokat, akik következetlen nevelést kaptak, és távolítsd el Szent Szellem belőlük ennek következtében kialakult labilitást. És most mondd ki, hogy megtagadom a labilitást, a labilis szellemet, az instabilitást, megtagadom, és kiűzöm, és a Szent Szellem állítson téged szilárdan a kősziklára, Jézus Krisztusra, hogy stabil legyél, ne legyél szélingattan átszáll, ne legyél labilis. Áldjon meg az Úr a stabilitással. Szent Szellem, kérlek, hogy állítsd helyre bennünk a belső kontrollt, egészséges módon. Hadd legyünk kiegyensúlyozottak a bensőkben. És az én testvéreim is kiegyensúlyozottságot szólok. Roncs le minden rossz nevelés során felépült tévhitet, elmebeli magaslatot, ami gátol az Isten igazságának befogadásában. Roncsd le ezeket a magaslatokat, tévhiteket. Rombolj le minden rossz nevelés során kialakult emberekről, világról alkotott előítéletet és tévhitet, minden rossz gondolkodást. Mint egy rossz várat, rossz házat, tégláról téglára, rombold ezeket le, Szent Szellem. Minden magunkról alkotott tévhitet, ami gyermekkorban a diszfunkcionális torz nevelés során alakult ki bennünk, legyenek most lerombolva tégláról téglára, és te építs Isten szerinti házat, építs fel bennünket Isten szerinti templommá Jézus nevében, tégláról téglára. Rombold le, Szent Szellem, a torz szexuális gondolatokat és tévhiteket, amelyek a nemi identitáshoz korlátozottak, amelyek a nemi identitásunkat korlátozták. Legyen kikódolva belőlünk minden nevelés során kialakult torz magatartásforma Jézus hatalmas nevében. Szent Szellem, kezdjen rámutatni a saját képességünkre, mutasd meg nekünk az adottságainkat, a talentumainkat, igen, add oda nekünk az új mennyei személyigazolványunkat, ahogy most gyógyítasz. A Krisztus képére, hasonlatosságára teremtett új embert, te alkosd meg most egy újjáteremtő kenet által. És kérlek, Szent Szellem, te építsd fel az Isten szerinti identitást. Tegyél bennünket, Szent Szellem, felelősségvállalóvá. És igen, hogyha a Jézus dimenziót előveszed, akkor ott ki fog tudni alakulni. Ha imádkozol ez alapján, ki fog alakulni a te új identitásod, és meg fogod látni, hogy melyik az a sor, ami a tied, meg fogod látni, hova épít be téged Szent Szellem, és meg fogod látni, hogy tégláról téglára elkezdi benned felépíteni a Krisztus jellemét, szellemét, a Krisztust, az új teremtést, a Krisztusit, a Jézus dimenzió által. Engedj ennek! Adj szabadulást az én testvéreimnek és látást a szülők, nagyszülők magatartás mintáiból, negatív szokásaiból, látásmódjából. Legyenek ezek a generációs magatartás minták felülírva a Szent Szellem által, és jöjjön elő az új ember benned,
aki szabad a negatív generációs szokásoktól Jézus hatalmas nevében. Jöjjön elő a Krisztus képére megalkotott új teremtés Jézus nevében. Atyám, Jézus nevében most kérem, hogy az angyalok gyógyító és helyreállító angyalok végezzék el mindezeket, amiket itt kihirdettünk. Az Úr angyalai tartsák életben ezeket az imákat mindaddig, amíg azok el nem lesznek végezve. És most parancsolok helyreállást és gyógyulást a tekintélyközpontnak, hogyha a szülők hamis tekintélyek voltak számodra, leuraltak, parancsra neveltek, akkor gyógyuljon meg a sérült akarat, legyen felszabadítva minden lenyomás és kényszer alól. Legyen szabadulása a szabad akaratnak, oda kapcsolom a Szent Szellemhez, hogy tudj jó döntéseket hozni, hogy jó irányba kormányozd az életed, hogy ne legyél befolyásolható többé Jézus nevében. A tekintélyközpontod álljon helyre, hogy tudj kormányozni, hogy ne legyen sodródás, legyél feloldozva minden gyermekkori levarázslás alól, és legyél önálló, két lábon álló, szilárd jellemű, mint ahogy már ezt imádkoztam is. Szent Szellem változtasson át Krisztus képére és hasonlatosságára. Megtörök minden hamis tekintét, aki a gyermekkorodban irányított és hatással volt rád, és Jézus Krisztust helyezem egyedüli tekintélyként az életed fölé. Legyen ő a személyes vezetőd, irányítson, adjon iránymutatást az életedben. Így szólok szabadulást a hipofízisnek, minden elnyomás alól, minden levarázslás alól, árnyékolja be a Szent Szellem, és tudja betölteni a funkcióját a teremtés rendjének megfelelően. És valóban a hamis tekintélyeknek a következménye lehet az, hogy ha apák ilyen hamis tekintélyek voltak, akkor lehetnek ilyen következmények, hogy legyen eltávolítva tőled minden kétszínűség, kétarcúság, a kettős jellem, a mentális instabilitás, a szélingattan átszáll jellem, legyenek ezek eltávolítva belőled, és legyél valóban, mint már mondtam, Krisztusba, a kősziklába beoltva. Bátorítalak arra, hogy ezen dolgoznod is kell, és tudatosan odafigyelni arra, hogy az új ember valóban Krisztus képére ki tudjon fejlődni, tud képviselni a véleményed, a döntéseidet, fel tud vállalni, ne mondj mindenre igent, ne alkudj meg, ne sodródj a különböző vallási irányzatokban sem, például, és tudj különbséget tenni a jó és rossz között, tudj kiállni az igazság mellett, és azt megtartani. Szent Szellem, kérek egy gyorsított felépülés most azoknak, akik ezt az imát hallgatják most. És megáldom a tekintélyközpontodat, amely gyermekkorban esetleg nagyon megsérült, legyen Jézabel és Akáb szellemének lenyomása, levarázslása, uralma alól feloldozva, megtörve ezek a varázslások rajtad, és a személyiséget, karaktereden nem blokkolhatják tovább a te saját személyiséged, akaratod, szellemi tekintélyváltás szólok az életedben. És megtöröm a némaság szellemét, ha szükséges, a hallgatás és a bólogatás szellemét feletted Jézus nevében. Legyél minden szülők által kialakult jézabeli beprogramozás alól kiszabadítva. Feloldozás szólok a tudatalattiban is, az elnyomott gondolatoknak és érzéseknek, az elfojtott emlékeknek, és meggyógyulás szólok ezeknek. Az ösztönök, reflexek, rutinok legyenek a meggyógyult tudatalattiból, a Szent Szellem befolyása, irányítása alá helyezve. Árnyékoljon be téged a Szent Szellem.
és szólom a Szent Szellem szabadságát ezekre a területekre. És végezetül megáldalak téged a 7 gyülekezet győzelmi ígéretének áldásával, megáldom a 7 központodat. A tekintély központodat megáldom az efézusi gyülekezet győzelmi ígéretével. Aki győz, annak megadom, hogy egyék az élet fájáról, amely az Isten paradicsomában van. Jelenések 2:7. Jézus nevében legyen ez a győzelem a tied az életedben. Megáldom az elme központodat a szmirnai gyülekezet győzelmi ígéretével. Aki győz, annak nem árt a második halál. Jöjjön az elme központodra az örök életnek a forrásvize, az életnek a szelleme a Jézus hatalmas nevében. Megáldom a beszéd központodat a pergamoni gyülekezet győzelmi ígéretével. Aki győz, annak adok az elrejtett mannából. Adok neki fehér kövecskét is, és a kövecskére írva új nevet, amelyet senki nem tud, csak az, aki kapja. És megáldom a szív központodat a Jézus hatalmas nevében a tiatriai gyülekezet győzelmi ígéretével. Aki győz és megtartja mindvégig az én cselekedeteimet, annak hatalmat adok a pogányok felett, hogy legeltesse őket vasvesszővel, törje őket össze, mint a cserépedényeket, ahogyan én is hatalmat kaptam erre, az én atyámtól, és annak adom a hajnalcsillagot. Legyen ilyen módon a szív központod is, a Szent Szellem irányítása alatt. Megáldom az erőközpontodat a szárdiszi gyülekezet győzelmi ígéretével. Aki győz, öltöztetik fehér ruhába. Annak a nevét nem törlöm ki az életkönyvéből, hanem vallást teszek nevéről az én atyám előtt és angyalai előtt. Halleluja! Megáldom a nemi központodat a Philadelphia gyülekezet győzelmi ígéretével. Aki győz, azt oszloppá teszem az én Istenem templomában, és onnan nem kerül ki többé. Felírom rá az én Istenem nevét, és az én Istenem városának, az új Jeruzsálemnek a nevét, amely az égből száll alá az én Istenemtől, és az én új nevemet. Legyél áldott most ezzel az győzelemmel, hogy az Úr temploma, az új temploma tudjon benned épülni. Tudjon benned épülni. Megáldom a szenvedélyközpontodat a laudicai gyülekezet győzelmi ígéretével. Aki győz, annak megadom, hogy velem együtt üljön az én királyi székemen, mint ahogy én is győztem, és atyámmal együtt ülök az ő királyi székén. Megáldalak ezzel, hogy szenvedélyes szeretettel ragaszkodj az Úrhoz, és kövesd őt, és hogy ki tud jönni a családfának a rossz, negatív, diszharmonikus mintáiból, adjon ezeknek a győzelmeknek ígéretével az Úr neked minden tekintetben győzelmet, és dicsőjön meg az ő neve a te életedben, a Jézus nevében. Legyél áldott ezekkel az áldásokkal. Áldás, salom, salom.